Sokakat az motivált a versenyre való jelentkezésre, hogy újabb ismereteket szerezzenek az 1956-os magyar forradalom és szabadságharc témájában, mivel az iskolában csak nagyon felületesen érinti a tananyag. Érdekel az 56-os forradalom, mivel azt nem nagyon tanultuk még az iskolában, és akkor gondoltam, hogy ezzel egy tapasztalatot tudok szerezni még, hogy eljövök a versenyre. Szalai Patriciát csak nemrég kezdték foglalkoztatni a történelmi események. Számára a legnagyobb motiváció, hogy a verseny után még nagyobb tudással távozik, mint ahogy érkezett. Hát őszinte leszek, én általánosban nem annyira szerettem a történelmet, de itt a gimnáziumban nagyon-nagyon közel áll most hozzám, és úgy voltam vele, hogy a versenyek nagyon jók abból a szempontból, hogy új dolgokat megtanuljunk. A csapatok teljesítményét három fő zsűri osztályozta, Agyánszky Máté történelem tanár vezetésével. Szerinte nem kifejezetten az iskolai tantervtől függ, hogy a diákok mekkora ismeretet szereznek az adott témáról. Ez mind nem is azt mondom, hogy tantervfüggő, inkább tanárfüggő, hogy mennyire ad teret ezeknek a témának a saját óráin. Kezdve a hatodiktól egészen ugye negyedikig a középiskolákat bezárólag. Az idei vetélkedőre jelentkeztek a legtöbben az elmúlt évek során. Kudlik Zoltán, a verseny koordinátora fontosnak tartja, hogy a fiatal diákok is tisztában legyenek Magyarország történelmével. Erre pedig a verseny is egy megfelelő módszer. A diákok egy írásos részben fognak megmérettetni, az első részben tesztet fognak írni, illetve esszét, ami az 56-os eseményeknek a jugoszláviai, illetve a magyarországi eseményeit fogja feldolgozni. És a második részben pedig egy szóbeli része lesz, ahol kaptak egy külön házi feladatot, amit prezentálni fognak. A 18 csapat közül az első helyezést a Szabadkai Kosztolányi Dezső Gimnázium, a második helyezést a Bósza Milítyevics Közgazdasági Középiskola, a harmadik helyezést pedig a Topolyai Doszitej Obrádovics Gimnázium és Közgazdasági Iskola csapata nyert el. A győztesek értékes könyvjutalomban részesültek, valamint egy egynapos budapesti kiránduláson vehetnek részt.